Na hát, itt vagyunk a Syberia 3-ba. És meg kell keresnünk egy pótlába most. Egy szerencsétlen ilyen lyukol csávónak. Ennek a csajszinak a nagyapja. Ő a lábkészítő. Az, igen. That's the nice man who helped me leave the Yuko camp. I should go thank him. Igen, az van, hogy ez a fickó adott egy kamus belépőt, hogy be tudjunk jutni a városba rendőren. Hát de hogy... That's the nice man who helped me leave the Yuko camp. I should go thank him. Jó, de hogyan? Azt nem tudom. Kéne, hogy legyen valami beszélgetés. De nem lehet adni. Ó, de jó az. I'd rather be left here on my own if you don't mind, miss. Igen, vannak ilyen. Mindenkivel így kb. Ennyit lehet beszélgetni, hogy így mormolnak valamit, de hogy a fenébe lehet megköszönni. Egyébként szerintem talán mintha azt is megígértük volna, hogy visszaadjuk a feleségének. There's something about those nomads at our doors, they're not telling us. Visszaadjuk nekik ezt a kamu belépőt. Veszi a feleségével. Ez nem a felesége. Ja. I hope grandfather remembered to take his medication this morning. Igen. He hates it when people treat him like he's sick. Azt mondta, hogy vigyázzunk a nagyapjával, mert egy kicsit ilyen morcos. Aha. Igen, hát sokat tölt. Kicsit akadozik. Ez a... Szóval Szibériában vagyunk. Szerintem itt egy lada lesz. Na jó, meg kell keresni a Steinert. Hát a grafikáról annyit, hogy ugye a Syberia 1-2-ben is a Choice az egy nagy újdonság volt, hogy a szereplők az 3D egy ilyen festett háttéren, de itt most már minden 3D-s. Viszont a point and clicknek lőttek. Most már nem az van, hogy így klikkelgetni kell, hanem így irányítani. És az a baj, hogy rohadt szar az irányítása. De hogy a billentyűzettel? Igen, és ráadásul azon nagyon nehéz, mert valamilyen irányba hozod, és amikor képet vált, most hopp, akkor már nem az ja, a értem. ja. Plusz a dolgokat így nem lehet felfedezni, hogy hol vannak igen? Az ilyen hotspotok, hanem csak akkor működik, ha teljesen odaállsz már. Aha. Látod, és akkor az előbb oda klikkeltem, igen, de már is tűnt. Aha. Mert addig rátkerült a másik oldalra. Oh. Mindegy, úgysem mondott volna fontos, ott itt, és nem tudjuk, hogy azt föl kell leszedni, vagy kell, igen, mert csak akkor derül ki, amikor nagyon közel megyünk hozzá. Hol van az a Steiner? Azért jól néz ki. Igen, ott van. Oda az van írva. Szerintem igen. Ó, tényleg. Steiner! Igen, vannak ilyen film logós dolgok. Az azt jelenti, hogy most megint. Tehát ez azt jelenti, hogy akkor ott valami látnivaló van. Hoppá, autó. Végre! Biztos, hogy lesz a Hans Wallenberg szellemi örököse. Jól néz ki ez a bácsi. Hello. Are you Mr. Steiner? Igen. I'm sorry to bother you, Mr. Steiner. My name is Kate Walker, and I've come to pick up the prosthesis for Kirk, the Yukel spiritual guide. Ez a Kirk, ennek kell a... And well, dear Miss Walker, Dr. Efimova has informed me that the young man was not yet in any sort of condition to withstand the operation, and that... Mr. Steiner, are you all right? It is impossible. That pendant you have around your neck.
I would be very obliged if you would entrust me with it for a moment. Please, Miss Walker. Igen, a Jó, nyakunkban ha van az megkapjuk a Oscarnak műlábat, megnézheti. Oscarnak a szíve. Ja. És szegény, aki feláldozta magát Igen, a halszért. emlékszem. Mein Gott! An XZ-2000 automaton heart in perfect working condition. A compensating spring memory. Pendulum ventricles and small mechanical pumps. Everything seems in excellent condition. Donnerwetter! Where on earth did you steal this, Miss Walker? Tehát eléggé nem passzolt a szájmozgás. Well, I'm waiting for any sort of credible... I did not steal it. Yep. It's a souvenir. It's all I have left of Oscar, a very dear friend. Ah, so. And yet I am actually very familiar with this type of precision mechanism. An infernal precision. Incredible, unique expertise. Szerintem a részletek az tök For jól this néz was a ki. Vorarlberg automaton, Miss Walker. Yes. It was Hans Vorarlberg who designed this object. Tell me, did you know him? Oh, yeah. He even lived here a few years. De gyönyörű. We did a lot of work together. He taught me so many different things, you know. So it is useless to try and make up silly stories, Miss Walker. And I am afraid that I am not about to allow you to leave here as long as you have not told me the truth about where this object comes from. Jaj, Istenem. Na, hát meséljük Oscarról. Well? Persze. Mr. Steiner, Oscar was a very special automaton. He inspired almost human emotions. But today he doesn't exist. He isn't dead, of course. Because what has never lived cannot die. Oscar was just dismantled. It had to be like that. All that I have left of him is that heart, a heart made of metal. It's far more than just a heart, miss. It's far more like a kind of mechanical hard drive. A computer that is full of cogs, gears, and springs, but... Szívrohamot kapott. Majd szépen belecseréljük a szívét egy ilyenre. Oscarra. Igen. Mr. Steiner, are you all right? My heart Pacemaker föltalálója. need my medication. Quickly! Just don't move. I'll go and get your medication right away. Na, gyorsan. Hát nem kell sietni. Az lesz az, nem? Víz, ezzel veszi be. Empty. Na kösz. Ja, ilyenkor vissza kellene. Látod, ilyen össze-vissza megy. Na ez mi lesz? Szerkentyű. Na, csodáld Make meg a madarat. yourself right at home. Don't mind me. I just own the place. Nem ilyen kedves ember. Na, hogy kell kilépni? Na de hát, ha ebben van a gyógyszer, vagy ez azt Tényleg? jelentette, Nem hogy azt- menj a francba onnan. Igen, szerintem. Hát, legalábbis remélem. Who would store medication in this mess? Na ez a jó kérdés. Itt volt egy hotspot. Igen, elég nehéz. Still megtalálni nothing. dolgokat. És ráadásul még elvileg így le és föl is lehet még, és így eléggé. Tényleg kupi van. Ez szép lesz. Műláb. A woman's writing saying, "Grandfather, don't forget to take your medication 3 hours before dinner." Megtaláltad a láb. Ez jó. Kirk's prosthesis. But it looks like it isn't finished. Nincs kész. Ja, majd abba is segíteni. Ott a cetli a falon. Az volt Ezt az le kellett üzenet. venni. Hát igen, ezt se kell olvasni. Na itt valamit föl is kell venni. nézzük. Valahogy várjál meg. An old press clipping. Hát ezt vegyük fel. Ja. Tudom, mi ez. Tedd már el. Szóval ezeket el lehet olvasni. Itt is Ja. van valami. Régi Szibériákban is az volt, hogy órákig kellett olvasgatni könyveket. Az itt is. Hát igen, ez egy, ez a hajó skinnál a kikötőben. Aha.
Nagyba. Kapcsoljuk el. Ja, igen. Ilyen bonyolult, így tényleg így rángatni kell az egere. És... nem lehet más. Ja, de... Ott, ahol pöcs van, oda nem tudsz úgy oda menni? Így. De. Aha. Fantastic! Még Fantastic! Nincs. a másik oldalt. És itt valahol alul, fölül. Fantastic! Ez nem a gyógyszer. Itt, nem, igen. nem. Hát, ezen az oldalon volt. Hát ez így jó lesz. De szerintem fönn még nem néztünk körül. Igen, igen, lehet. Fiókok. Bár látszik is. Hopp, Ja, ja, de onnan vettük föl, nem? Who would store medication in this mess? Ja, nem. Látod, hogy ez még hagytunk ki dolgoknak. De valószínűleg akkor fönt is. Igen. Asztal alatt Hát nincs. még megnézhetjük, ez ugye ugyanaz, mint előbb. De itt más nincs, ez a láb meg ez a... A woman's writing saying, "Grandfather, don't forget to take your medication Ez 3 nem hours benne. before dinner." Semmi. Ja. Ott volt a De az, arra polcon. azt mondja, hogy lehet ebbe a... Ja, Who would store medication in this mess? Akkor menjünk. A robot kalapja. All that clattering must get really tiring after a while. De miért nem mondja meg, hogy hol van tényleg? Próbálj meg még egyszer. My heart. A kösz. I need my medication. Tényleg Ott a fióknál az előbb volt pöcs. Hol? Amikor ott látod? Kösz. Oh. Ja, hogy ezt így... Ez... That could do him more harm than good. There's no point. Szép. Oh, medication. Nothing that could help him. Nem. Reménykedsz, hogy más ugye. No medication. Persze, alapjács. Na, víz. Na. Nothing that could help him. Egyre ilyen sietősebb hangja van. No medication. Hopp, A recept. recept, mehetünk egy izéhez. Hát, ha nem. That could do him more harm than good. Hát ezt végignéztük. Ja. Akkor még azért nézzünk körül, mert nekem ott a robot kalapjában nem talán valami. Robotnak a Ah, kalapja. igen, az így kinyitotta a kalapját, így meghajolt előttünk. Hát ez... Az a kimenés, de be van zárva. So, you would abandon me to my fate. De mutasd azt azért, amit felszedtünk. Jó. Ezt itt kell, és elvileg így meg lehet vizsgálni. Nem ez az. Ez üres. Lehet, hogy... Nincs egy olyan iratok, De. azaz. Azaz. Hé, Ja, igen, jó, és akkor köszönöm. várjál, igen, ilyen cirilül van, de így át lehet Ja. látni. Na ott van, Spironolerone. Azt Meg kell 3 venni. doboz lacis laci. Úgyis profi vagy már a gyógyszerekben. Jó, No medication in sight. de könyörgöm, miért nem mondja el, hogy hol van? Ja, ezt az előbb már néztük, nem? Azért nézem még egyszer. Jó. Fönn csak órák van. Fiókok lefele. Igyekszem. De... Itt ennyire sincs. Ja, de itt fölvettünk valamit. És ennél meg... Még egyszer tekerd, hát ha van. Jó. A prototype for the clinic aviary? Nem segítek. És itt sincs. És így elmondja, hogy csak hagyjon itt meghalni.
Na. Ennyi. Hát? Beszélj vele még egyszer, hát Azt vagy adjuk fogja oda a receptet, hogy mit tudom én. Jó. Elég nehéz így elkapni. Csámból. Mert hátulról jött. Look at me. De Are you igaz. satisfied? I just can't handle any aggravation anymore. Kösz szépen. Get my medication. Jó, Tehát jó. akkor menjünk ki annak ellenére, hogy rinyál, és keresünk egy gyógyszertárat, nem? Hát... Igen, sírni fog, hogy... I can't just leave him like that. Akkor nem. Tudod, nem lehet. Akkor most nézzük meg még egyszer a fiókokat, most, hogy már tudjuk, hogy mit... Mi a Jó. neve a hülye gyógyszereknek. Ez ugye... No medication. Akkor hagyjuk. Akkor lent még egy kört meg. Jó. Hagyjuk ki. Szerencsé, hogy nem ide megy. Still nothing. Na. Nincs. Voltunk. Nézzünk valamit. Tudod, de van, nem volt valami. Egyelőre semmit se látok. Itt a Tök siókok. gonosz, hogy tényleg csak akkor jelenik meg, közel van hozzá. Ott a falon, ami volt, az ott. Who would store medication in this mess? Kösz. Na. Hát, szerintem már néztük, de Igen, mind a kettő. nincs alus sem. És ott fiókok tökre vannak, de nincs. De nem lehet hozzá. Föld se. Hát fönt láttam egy Na. rést a padlón, de ez nem világított, de hát ha valamilyen szó. Vagy a hajó van még, amit lehet, Igen. hogy nem aknáztunk ki. De hogy lehet ilyen hülye, hogy maga tartja a gyógyszerét? Fantastic. Nem baj, erre minden oldalról kattints rá, hát. Fantastic. Azok a sínek alul, és ha lefele nézel arra a Azt nem szekrénykére, sikerült. ott egy fiókszerűség van. Igen, ezt kapcsolódom, az előbb próbáltam. És ha Fantastic. innen egy picit hátrébb mész, és úgy nézel rá. Hát szerintem nem, ez Nem. Jó. meg később kell lenni biztos, És amikor... alul azt a csillogót folyamatosan fogynak, Igen. látom. Asszus. Hol lehet? És ha odaadjuk neki a receptet, az Igaziból nem nem lehet adni neki. Ja. Tehát, hogyha lehetne, akkor amikor oda mész közel hozzá, akkor magától megjelenik. megjelenik. Nem, megjelenik egy olyan Ja. interakciós ikon, amivel oda lehet adni. Az volt ott mindig. Nem tudom, De ez nézd nem. meg. Empty. Empty. Ja, az a bögre. Nem, ez nem a bögre, ez egy ládika. Ja, A bögre az nálunk. ott is van valami. No medication in sight. Fönt. Na, Hát nézd ott a szemből padlót, nem hogy nem lehet, hogy ott Ja, van. itt. Igen, de látom, hogy nem csak egy repedés van, hanem több ilyen furaság. És ezek a fiókok? Hopp, ott viszont. All that clattering must get really tiring Ez after a már while. volt. Akkor nézd föl. Jó. Hopp, ez nem volt Na, még. ugye? Egy gyűrű. Mi? Vagy nem az? Most kell ide tenni valamit. A receptet.
Nem? Tudjuk, hogy a Nem recept. biztos. Megpróbáljuk. Hova kell eleve? De miért gondolod, hogy oda kell tenni? Hát mert igen, ne így néz ki, hogy Aha. oda akarunk adni valakinek valamit. A De bögrét. Ez jó. Na és? Jaj, mert a csaj írásán ott van, hogy hánykor mit kell bevennie. Tényleg? És arra kell biztos Jó, beállítani. nézzük meg. Akkor jegyezd meg, légy szíves. Jó, Ebben volt? ott. A woman's writing saying, "Grandfather, don't forget to take your medication 3 hours before dinner." Hát az nem segített, azt hittem, hogy volt valami pont. A woman's writing saying, Jó, nem "Grandfather, baj. don't forget to take your Akkor medication menjünk le és 3 hours before próbálkozzunk, hát ha dinner." rájövünk. Jó. Ez a siető. Hé, nagyon nehéz. Irányítani. Hát ez mennyi lehet? Kérdezzük Igen. meg tőle, mikor fog szokott vacsizni. Nem, semmi. Becsuktam a ablakot, Ja. hogy... Hát jó, megcsinálom. Hát, ha. De ez nem fog menni. My God. My heart. I need my medication. Quickly. Hát így... Gonosz, hogy így. Itt 3 állító van. Igen, ez az egyikkel ablakba becsukom. csukó. Igen. Na mit? 5-kor akkor állítsd 2-re. 5. És ott a medik is. Nagyon Na jó. de ezt most csak Másik. kitáltuk. Igen, hogy miért pont 5-kor. Biztos 8-kor szokott ajánlni. Na, jó van. Gyerünk meg. Mondjuk fura, hogy nem volt ez semmi jó. hint. Mindegy. És akkor ki kell választani. Steiner. Ugye? Thank you for your precious help, my dearest Miss Walker. I'm afraid I may have judged you somewhat hastily. Hát, ja. Don't mention it, Mr. Steiner. Tell me about the prosthesis. I need to take it back to Kirk very quickly, if, of course, you agree to let me have it. Yeah. I just have a few small adjustments to make. It involves very precise and meticulous mechanics, understand? Will it take long? Viszonylag I'm sorry to passzolta insist, but I also have to give a hand to those szájmozgásba. unfortunate yukos. Az elég I béna. need to help them get across the lake with their herd of ostriches. I'm so worried about them. Once the mechanical leg is at last ready, I can go to the clinic and bring back young Kirk to you. That way you only have to worry about what happens to the other Yukols. Na. Hát Well. köszönjük meg. Jó. You'd do that, Mr. Steiner? That would really be a great help. So, Ne legyünk perfect. olyan búkók, mint ő. But dear Miss Walker, are you aware of what lies in store for the nomads when they reach the other side of the lake? What on earth's the matter, Mr. Steiner? The next stage of your journey is the poor cursed town of Baranor. Ez a Baranor, ez It a has másik become város. hell on earth since the time of the last great szörnyűség ostrich történt. migration. Please join me downstairs for a moment, Miss Walker. I'll show you exactly what I mean. Most lesz a hajó. Ja. És mi nem tetszik? Ja, már indul. Menni kell utána. Na, még sikerül. De az öreghez kell menni. Jó.
Look just next to the films there, Miss Walker. You should find a film on Baranor. Oh. Na. Ez a vetítő. Nem ezt mondta? Ja, nem, hogy hanem meg kell keresni keresnünk a filmet. Jó. A polcokon szerintem. Itt volt több polc is, amire azt mondta, hogy nulladik, és... Most nincs. Doboz! Ja, igen. Hát igen. És akkor mindig be kell fűznünk és megnézni. Dobálgatni kell ezeket a dolgokat, csak fogalmam sincs. Mondott valamit, hogy konkrétan melyik... Hopp, ez volt. Rá. Jó lesz nekem. Hát ott megjelent a kurzor, de hogy miért? Miért? Hogy így. Ezért még nem tökéletes ez a játék. Igen. Jó kis félig leolvadt atomreaktor. Tényleg? Most tényleg. Elmegy a felirat, mielőtt elolvasnám. A híradóban. Azt ennyi oszkár. Hát ez egy Csernobyról vettézett. Szerencsétlen rámosan. Oscar! They all look like him. Truly magnificent pieces, Nishtvar. The XZ2000 model is most assuredly one of Hans's major masterpieces. They are mission was to bring back any survivors of the catastrophe to Baltimore, where the victims would receive the best care in Ez az. the crystal. The fairy usually responsible for linking the towns of Baltimore and Baranor every day carries the new type of rescuers to the scene of the drama and brought back the survivors of the catastrophe. So Baranor suffered the ravages of a nuclear accident. But according to that film, the automatons you designed with Hans should have helped save lots of lives, right? I'm afraid that's not how things went. Because of Captain Obo, who... Ez egy ilyen részés kapitány. Ah, that must be Sarah. Please come this way, Miss Walker. I'll introduce you. Hát, ezzel a szarával már találkoztam. Miss Walker, may I introduce you to Sarah, my granddaughter? Olyan haja van. We've actually already met. Nem, Haven't we, ezt Sarah? nem kérek. I actually owe Miss Walker a candle. Thanks to her calmness and peace of mind, I'm still here and on my feet. She found my medication and gave it to me before it was too late. Donnerwetter. You don't mean you had another attack, do you? Ah, you're being so very naughty, grandfather. You absolutely must let Dr. Zamiatine examine you. Come on, stay calm, my little child. When I go to the clinic to take the prosthesis to the young Yukol, I'll stop by and see the good doctor. Until then, why don't you make yourself really useful to Miss Walker? She's looking for some way to transport the Yukol caravan to the other side of the lake. A hajóval fogjuk szerintem. Well, I think I've already found the solution. The boat in the film, the crystal, it must be the ship that's docked in the port. If it was able to transport the automatons you and Hans built, it could carry the ostriches across the lake. Ah, that's not a bad idea. But unfortunately, there's a slight problem of size, dear Miss Walker. Well, Sounds like you're talking about Captain Obo's alcoholism. I saw him earlier on the dock.
That coward has been hiding himself in alcohol ever since he abandoned our automatons to Baranor. And he'd rather simply die than go back. He tells everybody that the evil monster of the lake is waiting for him, and that as soon as he goes back on the water, the beast will just up and grab him. Ha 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 ha. But of course, that is the purest fantasy. Grandfather, I know you're still really angry with Captain Obo because he abandoned the automatons that you built with your friend Hans and Baranor. He was supposed to wait for them. They were going to take all the survivors they found in the rubble to the boat and then bring everyone here to safety in Valsambor. But in the end, when he got to the beach at Baranor and saw the disaster and all the dead, he became really afraid. The disease, the radiation, he must have had an uncontrollable panic attack, so he immediately turned back, dumped the machines on the crystal into the lake, and came back empty-handed to Valsambor. And the automatons have been there ever since, in hell. But who knows? Maybe today he'll want to sell. I'm sure Kate will be capable of convincing him to help the Yukels. I have to go do my waitressing shift in the tavern. Come by and see me later on, okay? Captain Obo will be there. Azt hiszem, hogy szerintem All right then. I'll try and convince Captain Obo. Thank you for everything, Mr. Steiner. Az látszott, hogy nehéz az irányítás. I don't know if I really should wish you good luck, dear Miss Walker. Program például, hogy előjön a kurzor. Baranor is only an open grave now. Hát, ezzel búcsúzunk. Sziasztok!